A vásárlói útvonal optimalizálása. Hogyan állítsd be a webshopod úgy, hogy minden lépés közelebb vigye a látogatót a vásárláshoz? Itt szó lesz a navigációról, a kosár folyamatáról, és lesz szó az érzelmi vásárlásról, és a személyre szabhatóságról, személyre szabott ajánlatokról, és fogok nektek egyébként Shopify-osoknak néhány alkalmazást is javasolni. Tartsatok velem! Ez itt a Hello Seller. Online üzletfejlesztés webshop tulajdonosoknak. Bővítsd ismereteid és növekedj a Hello Seller tudásbázisával. A webshopok világában a vásárlói útvonal az egyik legfontosabb elem. Ez határozza meg, hogy a látogatóból lesz-e ténylegesen vásárló, vagy nem. És hogyha az útvonal egyszerű, világos és logikus, akkor nagyobb az esély arra, hogy a látogató végigmegy rajta, és a végén ténylegesen le fog adni egy rendelést, tehát vásárolni fog. Ebben az epizódban egy kicsit részletesebben szeretném bemutatni azt, hogy hogyan lehet ezt a vásárlói útvonalat optimalizálni, hiszen ez minden egyes ügyfelemet nagyon érdekli, viszont én azt szoktam ugye mondani, hogy ha a vevőd egy cikkből egy javasolt termék kapcsán egy termékoldalra érkezik, akkor tudd, hogy onnan hogy jut el a vásárláshoz, és hogyha nem vásárol, akkor mi fog vele történni. Tudd, hogy ha valaki az index oldalra érkezik, akkor ott hova fog tovább lépni, tehát hogy legyenek meg ezek a kis útvonalaid. Azonban van 3-4 fő tényező, ami mindent felülír, úgymond, tehát ami sokkal-sokkal nagyobb mértékben befolyásolja azt, hogy fog-e vásárolni, vagy nem. Hiszen alapvetően ugye abból indulunk ki, hogy ha már az oldalunkra érkezett, akkor van egy vásárlási igénye, van egy érdeklődése egy termék iránt. Tehát az első és legfontosabb dolog az a nagyon-nagyon egyszerű navigáció. A második a kosár folyamat optimalizálása, a harmadik az az érzelmi vásárlásra való fókuszálás igazából, érzelmekre hatás, és ezt követően pedig még a személyesség, személyre szabottság, így fogalmaznám meg. Ezeket fogom részletesen kifejteni, hogy minél egyértelműbb legyen, és azért hozok példákat is. Az első tehát az egyszerű navigáció. Tehát ez az egyik legfontosabb szempont a webshopok vásárlóinak az útvonalában, hogy a navigáció az nagyon egyszerű legyen, és átlátható legyen. Könnyen találja meg, amit keres, és ne legyen az, hogy ugye gyorsan elveszti a türelmét, és elhagyja az oldalt. Tehát világos, könnyen használható navigációs struktúrára van szükség. És akkor példák. Nézd meg a Zara vagy a H&M oldalát, 4 vagy 5, maximum 6 főmenüpontból tudsz választani, nők, férfiak, gyerekek, otthon, szépség, és ezek a menüpontok egyszavasak, nem többszavasak, nem mondatosak, nincsenek körülírva, nincsenek SEO szempontból az, hogy nő, azt máshogy kellene megfogalmazni, meg ilyen dolgok, tehát a lány és a fiú, az lány és fiú, nem pedig lányos és fiús, vagy tehát nincsen a menüben, a navigációnál az egyszerűség sokkal-sokkal fontosabb. Ha rákattintasz egy ilyen főmenüre, mi történik? Kinyílik egy struktúrált almenü, ami már tartalmaz 15-20 menüpontot is, de azok vizuálisan külön blokkokra vannak szedve, és ezáltal nagyon könnyen és gyorsan áttekinthető, és gyorsan megtalálható már részleteiben az a menüpont, ahova tovább szeretnénk ugye menni. És nincsen 15 al menüpont. Tehát nincs az, hogy kiválasztok valamit, és majd még kiválasztok valamit, és majd még kiválasztok valamit, és még mindig ki kell, hogy választok valamit, hogy egyáltalán termékeket lássak, ugye? Ez is nagyon-nagyon fontos. Na most nincsenek felesleges menüpontok, és nincsenek bonyolult útvonalak. Ha megnézitek a nagy márkáknak és a modern weboldalaknak a felépítését, nincsen egy szintben a fő menüpont, a fő 5-6 fő menüpont, nincsen egy szintben, egy vonalban, egy struktúrában a kapcsolatmenüponttal, a belépéssel,
a kosárikonnal, a felhasználói fiókkal, a gyikkel és a többivel. Mert azoknak nincs ott a helye, elviszi a fókuszt. Ha ezeket egy sávban alkalmazod, azzal igazából csak bonyolultá, sűrűvé teszed a menüdet, ami nem lesz egy egyszerű, átlátható, könnyen kezelhető történet. Még egy info, például a Hound az nem, de például a Zara is, az Asos is, és sokan mások is egyébként ugye nagy betűket használ, tehát vagy capitalt használnak erre a 4-5 menüre, vagy sokkal nagyobb betűméretet használnak rá, hogy teljesen oda kerüljön a fókusz, vagy a Zara is rögtön a logó alá teszi ezt, és az összes többi kis menüpontot elviszi szélre, oldalra, ami nem fontos, csak aki keresi, azt találja meg igazából. Hogyan alkalmazd ezt a saját webshopodban? Használj egy egyszerű, intuitív menüstruktúrát, amely egyértelmű termékkategóriákat kínál, aztán korlátozd a menüpontoknak a számát, kerüld el a túlzott kategorizálást, ami összezavarhatja a felhasználókat, és legyen minden oldalon könnyen elérhető a főmenü, hogy a látogató bármikor visszatérhessen a kereséshez. Ugye Shopify-ban is és máshol is azért elérhető a sticky header, ami arra szolgál, hogy amikor görgetsz, scrollozol le, folyamatosan elérd a menüt. Egy jobb megoldás talán, hogy amikor scrollozol le, nem látod a menüt, de abban a pillanatban, hogy elindul visszafelé a scrollozás az oldalon, elérhetővé válik. És van még ugye egy olyan funkció, ami jobb lent található, hogy megjelenik a back to top, ez a vissza a tetejére gomb, hogy azonnal vissza tudj menni, és fel tudj menni a menühöz, és tovább tudj navigálni a menün belül. A következő pont a kosár folyamat optimalizálása. Na hát ugye tudjuk nagyon jól, hogy a kosár és a tényleges vásárlók között óriási a lemorzsolódás alapvetően, és ennek több oka is van. Lehet az is, hogy meggondolja magát, lehet az is, hogy megvárja a fizetését, majd akkor fog. Először úgy használják sokan a kosarukat, hogy mint egy kívánságlistát, hogy összegyűjtenek bele mindent, majd hetekkel később kiválogatják, hogy mi az, amit ténylegesen megvásárolnak. Tehát különféle szokások vannak. És ez a legkritikusabb része, a kosárfolyamat a legkritikusabb része a vásárlói útvonalnak, ahol a vásárlók hajlamosak elakadni, vagy megszakítani a vásárlást. Ezért itt is minél egyszerűbbnek, és ami fontos, gyorsabbnak kell lennie a kosárban lévő vásárlási folyamatnak, és annál kisebb lesz az esélye annak, hogy a vásárló elhagyja a kosarat. És erre a legegyszerűbb példa az az egy oldalas, egy kattintásos vásárlás. Például az Amazon is lehetővé teszi, hogy rögtön megvásárolja egy terméket a hosszú-hosszú 5-6 oldalas folyamatok helyett. Ugye az is kérdéses, ugye, hogy ha már valaki be van regisztrálva, ott vannak az adatai, akkor nem kell végigvezetni mindenen, akkor lehessen rögtön vásárolni. Ha pedig új az illető, akkor egyrészt tegyük elérhetővé számára, hogy regisztráció nélkül tudjon vásárolni, tehát csak is kizárólag azokat az adatokat kérjük be, ami konkrétan a termék kiküldéséhez szükséges, és ha ő csomagpontot választott, akkor például nem szükséges bekérni a szállítási adatokat, vagy ugye már a Shopify-nál is a csomagpontos alkalmazás kitölti a szállítási információk részt. Nagyon fontos az, hogy legyen olyan opció, hogy a számlázási információk azok nem térnek el, vagy eltérnek, tehát van egy checkbox, és alapvetően legyen bepipálva, alapvetően ne kényszerítsük rá, hogy még egyszer az adatokat ki kelljen töltenie. Ez rengeteg idő, rengeteg probléma, akadály léphet fel, technikai ok, a gyerek közbeszól, nem ér oda a végére, tehát nagyon-nagyon sok időt tudunk itt elveszíteni. Tehát csökkenteni kell a kosár folyamat lépéseinek a számát. Ha lehet, akkor tegyük ugye egy oldalassá. Tudom, hogy vannak olyan itthoni rendszerek, amik erre képtelenek, például az UNAS, de amikor csak lehetőségünk van rá, akkor ezt meg kell tenni. Ne kelljen regisztrálni. Jövőben a Shopify-nak az új Customer Account profilja is jelszó nélkül fog működni. Csak is kizárólag egy SMS vagy e-mail 6 számjegyes jelszót fognak küldeni, és azzal fog tudni bárki belépni, megnézni a korábbi rendeléseit és hasonlók. Nem lesz külön profil létrehozás, nem lesz külön hagyományos customer fiók,
Erre érdemes készülni, mert a jövő az bizony így néz ki. Mindezekkel együtt viszont elérhetővé válik az, hogy a meglévő rendelésedet, hogyha megnézed, automatikusan le tudsz adni ugyanazokból a termékekből egy új rendelést, és csak egy kattintással, tehát, és ugye az előfizetési modell is ide tartozik, hogy be se kell jönni a webshopba újra megvásárolni azt a terméket, azt a sampont, azt a kozmetikumot, azt az élelmiszert, amit rendszeresen minden hónapban megveszek, mert fogjátok és kikülditek számomra. Tehát mindenhol az idő csökkentése, és az egész vásárlási folyamatnak a rövidítése a cél. Például erre tényleg az előfizetés, hogyha már egyszer vásárolt, utána minden automatizált, és nem is kell ezt a folyamatot többet végigvinni, ugye? Na, visszatérve magához a kosár folyamathoz, tehát csökkenteni a kosár folyamatnak a lépéseknek a számát, aztán használjunk egy letisztult, egyszerű kosárfelületet, ahol viszont, hogyha több lépés is van, az ugye világosan fel van tüntetve, hogy melyik lépésnél vagyunk most, és hány lépés van még hátra, hol tartunk, és legyenek ezek a gyors fizetési opciók felajánlva, a Google Pay, Apple Pay, PayPal, mivel ezekkel már a meglévő accountjukkal sokkal-sokkal gyorsabban tudnak ugye fizetni a felhasználók. És ez nagyon nagy mértékben segíti azt, hogy lezárják a kosár folyamatot. Tehát itt nem csak arról van szó, hogy valaki végül nem akarja megvásárolni a terméket, hanem egész egyszerűen csak félbe marad valamilyen külső ok miatt, túl sokáig tart, megzavarják, és a későbbiekben szinte el is felejti, és utána, amikor eszébe jut, vagy újra meglátja, hogy itt van még nyitva ez az ablak, akkor meg arra jön ez az ablak, akkor pedig arra jön rá, hogy igazából ő lehet nem is akarta, vagy nem is akarja ezeket megvásárolni, hiszen nem is igazából annyira szükségesek a számára. És akkor itt jön ugye az érzelmi vásárlás, impulzus vásárlás, amivel kell foglalkozni, hiszen a vásárlásoknak egy jelentős része ilyen jellegű. Természetesen van egy alapprobléma, egy igény, ami alapján kialakul ez, viszont aktuális érzelmi ráhatással sokkal több mindent el lehet adni ugye a vásárlók számára. És akkor beszéljünk magáról a harmadik pontban az érzelmi vásárlásról, ami ugye, mert maga a vásárlás sokszor nem logikus, hanem érzelmi alapon történik. A látogatók gyakran az alapján döntenek, hogy egy termék milyen érzéseket kelt bennük, és éppen ezért a termékoldalakon nem csak a technikai információkat kell megjeleníteni, hanem olyan vizuális elemeket, képeket, videókat, amelyek érzelmi kapcsolatot teremtenek a vásárló és a termék között. Ez lehet az, hogy bemutatod a terméket már olyan használat közben, ugye csinálsz ilyen live fotókat, hogy fog az kinézni, amikor az ő asztalán lesz, vagy az ő receptjét, vagy valamit elkészít vele, tehát vagy például milyen ünnepi hangulat lesz, hogyha azt az ajándékot választja. Tehát, hogy ezeket az érzelmeket bemutasd, az nagyon fontos. Példa talán erre, egy nagyon jó példa, a Nike-nak a webshopja, ahol láthatod, hogy erős érzelmi kapcsolat van a termékekkel, mert a termékoldalon nem csak a nagy képek vannak ott, mert az is számít, hogy a nagy felbontásban ott legyen a termékről minden, de például egy cipőről csak a cipők vannak befotózva. De ahogy egy picit lejjebb scrolloz az illető, akkor olyan meggyőző, érzelmi hatású, inspiráló képeket lát, ahol egy sportoló olyan mozdulatokat tesz, olyan edzés folyamatban van lefotózva, ami inspiráló, motiváló, én is ezt szeretném, ezért veszem meg ezt a cipőt, én is pont ugyanezt akarom elérni, hogy így nézzek ki, hogy így érezzem magam, hogy ezt ilyen szinten kivitelezni tudjam, és ezáltal egy érzelmi hatást kelt maga, nem a termék, hanem maga az oldal ezekkel a képekkel, ahol van, hogy sportolókat, meg videókat mutatnak be, és ezáltal érzem úgy, hogy nekem is szükségem van erre a termékre ahhoz, hogy hasonlóvá válhassak. Vagy ha nem is hasonlóvá, hanem hogy motiváltnak érezzem magam arra az edzésre, amit csinálni fogok.
és ezek érzelmi hatások, és az érzelmek gyakran bizony fontosabbak, mint maga a termék specifikáció, mert lehet, hogy azt a rózsaszín cipőt fogja inkább megvenni, mert az annyira jó volt, annyira jól mutatott azon a képen. Például itt van most előttem ahol egy nő fekszik a hasán, és a hátára, a derekára van felrakva a termék, a cipő maga, ami nem is használat közbeni kép, de annyira egy ütős, annyira egy wow élményt kelt, amivel rögtön így felvillanyoz, rögtön ugye, hogyha lusta vagyok, ülök a kanapén, elkezdem a telefont böngészni, kellene venni egy új sportcipőt, akkor rögtön felvillanyoz, rögtön feldob, belevisz egy másfajta érzelmi állapotba, és utána pedig bemutatja, hogy na, mit is lehet elérni ezzel a cipővel, mit is lehet elérni egy edzés során, és ez olyan szintű inspirációt és motivációt ad, hogy egyszerűen nem akarod kihagyni a lehetőséget. Na és akkor hogyan tudod te alkalmazni a saját webshopodban? Ugye alapvető, hogy használj nagy felbontású képeket, videókat, amikor csak tudsz, amik megmutatják a termékeidet használat közben. Ezután helyezz el vásárlói véleményeket, amelyek erősítik ugye az érzelmi kapcsolatot, és adnak ez a social proof, ez a társadalmi bizonyítékot adnak a termékről magáról. És itt szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy jogilag nem csak olyan értékelést lehet megmutatni, ami konkrétan ebben a webshopban erre a termékre érkezett, hanem bármilyen értékelést meg lehet jeleníteni, amit ténylegesen az a termék kapott, egy tényleges vásárlásból eredően. Mondom ezt úgy, hogy nekem például volt 990 valahány 5 csillagos értékelésem Etsin, én azt áttehetem a saját webshopomra ugyanazokhoz a termékekhez, mert azoknak a termékeknek a megvásárlásával jöttek létre ezek az értékelések, és én ezeket nem manipulálom. Tehát ez egy nagyon fontos kritérium. Viszont, hogyha neked van a saját offline üzletedben kialakított, nem tudom, kiskönyv, valamiben vannak értékelések, vagy kapsz e-mailben, üzenetben értékeléseket egy-egy termék kapcsán, egy-egy vásárlás során, ezeket te jogosan az illető természetesen engedélyével felhasználhatod egyébként a saját online felületeiden is. Készíts olyan termékleírásokat, amíg nem csak a technikai részletekre koncentrálnak, hanem a termék által nyújtott élményt is bemutatják. Ugye a termékoldalon, erről lesz egy külön útmutató letölthető anyag majd, hogy a termékoldalon kell, hogy ott legyen az a probléma, amire választad az a termék, és kell, hogy legyen az az érzelmi indítatás, érzelmi hatás, amivel azonosulni tud a vevő, és aminek a kapcsán meg akarja tényleg vásárolni a terméket. A negyedik pont az a személyre szabott ajánlatok. A személyre szabott ajánlatok segíthetnek abban, hogy a látogatóid olyan terméket találjanak meg a webshopodban, amik valószínűleg ténylegesen is érdeklik őket. Ha a látogatók úgy érzik, hogy a te webshopod az érti az ő igényeit, és olyan termékeket ajánl, amelyek tényleg relevánsok a számukra, akkor sokkal nagyobb az esély arra, hogy ugye gyorsan döntést hoznak és vásárolnak, és nem töltik sok keresgéléssel az időt. Na és akkor erre is egy példa az ASOS webshop, asos.com, nagyszerűen használja ugye a személyre szabott ajánlatokat, és ugye ez az oldal különböző algoritmusokat használ, hogy az egyes látogatóknak a vásárlási és böngészési előzményei alapján adjon személyre szabott termékajánlatokat, tehát azokat a termékeket mutassa, amiket hasonló látogatók is előnyben részesítettek, és ezzel a látogatók nem érzik azt, hogy túl sok termék kerül eléjük egyszer, vagy túl sok minden vegyítve, inkább így fogalmaznék, hanem azonnal tényleg olyan termékeket látsz, amire igen, hasonlót szeretnék, mert ugye már én ezeket nézegettem korábban is, vagy mert aki hasonló böngészési múlttal rendelkezik, az pont ugyanilyeneket választott ki végül magának. Na és akkor ezt hogyan tudod alkalmazni a saját webshopodban?
úgy, hogy olyan adatokat használsz a vásárlói viselkedés alapján, hogy személyre tud tényleg szabni az ajánlatokat, és ez lehet egy ilyen más vásárlók, akik ezt nézték, ezt is vették szekció, illetve ugye ide tartozik az is, hogy mondjuk különleges kedvezményeket kínálsz a hűséges vásárlóknak, vagy olyan termékeket, amelyek kiegészítik az általuk korábban vásárolt árukat. Na és akkor ezt már rengetegszer említettem, most is elismétlem, van különbség a helyettesítő termék és a kiegészítő termék között. Tehát egy termékoldalon ne ajánljunk helyettesítő terméket, hanem kínáljunk kiegészítő terméket, amit ezzel a termékkel együtt érdemes megvásárolni, nem pedig egy termék helyett, mert így tudjuk növelni az egyszeri vásárláskori kosárértéket. És ugye nagyon fontos az, hogy ne terheljük túl a látogatókat túl sok ajánlattal. Ezért is fontos az, hogy a személyre szabás valamilyen szinten megvalósuljon, és releváns ajánlatokat kapjanak, ne pedig mindent egyszerre. Na most akkor hogyan tudod ezt mondjuk egy Shopify-ban megtenni, mert hogy ilyen nincs, és ha bár van a Search and Discovery app lehetőséget ad arra, hogy ajánlott termékeket jeleníts meg egy-egy termékoldalon, ezek nem személyre szabott ajánlatok, ehhez külön alkalmazásokat tudsz igénybe venni, és akkor meg is említenék néhányat. Ilyen lehet például a LimeSpot Personalizer, ami az egyik ilyen legerősebb személyre szabó alkalmazás, és ezt lehet konkrétan arra használni, hogy olyan ajánlásokat mutass meg, hogy például ezeket mások is megvették, vagy ezt neked ajánljuk szekció, és a felhasználónak a böngészési vásárlói adatai alapján, amit hát ugye rendelkezésre is kell, hogy álljon, hogy ez hogyan is működik, tehát a személyre szabásnak itt az alapja, hogy a vásárlóknak az előző vásárlásai és kosár elhagyási szokásai és böngészési előzményei alapján optimalizálja majd a termékajánlatokat. Van egy másik alkalmazás, ez a Personalized Recommendations by AI Product Recommender. Ennek van olyan funkciója, hogy mesterséges intelligencia használatával dolgoz fel adatokat a vásárlók böngészési előzményéből, a vásárlásairól és a kosár adatokról, és képes dinamikusan változó ajánlatokat megmutatni a termékoldalon és a kosárban is. Ezt lehet használni arra, hogy tegyél ki ilyen blokkokat, hogy ez tetszhet még, ezeket más vásárlók is megvették, tehát ilyen típusú ajánlatokra. És egyébként ez az alkalmazás, ez a felhasználóknak a korábbi vásárlási és böngészési adataiból is tanul, és ennek megfelelően állítja össze ugye a termékajánlatokat. Egyébként van nagyon sok ilyen upsell and cross-sell products alkalmazás, például a Honeycomb is ilyen. Ezek van, hogy csak azt tudják, amit te beállítasz, de azért vannak olyanok, például a Honeycomb is, ami a korábbi vásárlások és az aktuális termékválasztás alapján fog felajánlani releváns kiegészítő termékeket, és ez viszont szintén jó arra, hogy ugye növelje az átlagos kosárértéket, és kiegészítő termékeket ajánl a vásárlóknak. Aztán van egy ilyen alkalmazás, ami a Frequently Bought Together. Ennek pont az a funkciója, hogy kiegészítő termékeket ajánl a felhasználóknak a korábbi vásárlói adatok alapján. Ez egy kicsit ilyen Amazon jelleggel, ez a gyakran vásárolják együtt ajánlatokat, vagy ilyen kombinációkat jelenít meg, és ez képes növelni ugye az értékesítésedet azáltal, hogy olyan termékeket kínál, amelyeket a vásárlók gyakran együtt vásárolnak, tehát megint csak kiegészítő termékek, nem helyettesítő termékek. Ez az alkalmazás a vásárlói kosaraknak az elemzése alapján javasol kiegészítő termékeket. Na de hát ugye van még azért jó néhány ilyen, érdemes szétnézni, érdemes ahol lehet ugye a trial periódussal kitesztelni ezeket az alkalmazásokat, és akkor megnézni, hogy mi az, ami ténylegesen hasznos és jól működik. Persze itt is kell egy kis idő, amire meglátjuk ezeket a statisztikai adatokban is. Tehát összefoglalva, a vásárlói útvonalnak az optimalizálása az valóban tényleg kulcsfontosságú ahhoz, hogy a látogatókból vásárlók legyenek. Akkor ennek része ismétlésként az egyszerű navigáció, a gyors kosárfolyamat, az érzelmi vásárlásra építő tartalom,
és a személyre szabott ajánlatok, amik mind-mind segíthetnek abba, hogy lépésről lépésre közelebb vigyük a vásárláshoz a vevőinket. Tehát a webshop az legyen világos, gyors, intuitív, átlátható, és így sokkal elégedettebbek lesznek az ügyfeleid, és nagyobb eséllyel fognak visszatérni később is, hogy nálad vásároljanak. Köszönöm, hogy meghallgattál, és maradj velem, mert jön még nem egy nagyon érdekes téma a Hello Seller podcastben. Iratkozz fel a YouTube csatornára, gyere a Facebook csoportunkba, és hallgass minket Spotify-on, vagy az Apple Podcast-nél is elérhetőek vagyunk. Hallgass meg a következő adásokat is.